Székeny Attila vagyok, ki ez? Jó napot kívánok, játszótéri Arzén. Itt eladó a tyúk? Tyúk? Hát nem, pulykám van, meg gyöngyim van. Eladó. Gyöngyös? Is van? Igen. No, igen. meg szeretném azt kérdezni, elnézést, meg szeretném azt kérdezni, hogy a csőrét nekem el tudja adni? Mit? A csőrét. A csőrét? Igen. Ha ezt meg lehetne oldani valahogy, hogy a csőrét, nekem csak a csőre kéne. Hát ezek még kis jóságok. Igen, és egy felnőnek, vagy mit tudom én, akkor a csőrét nem lehet eladni, mert technikórára kéne kiegyezni a kisfiamnak, hegyezőt gyártani belőle. Hát hogyha vágunk, akkor van ilyesmi. Mikor vágnak hát ilyesmi? Hát ez majd csak ősszel lesz vágás, mert most még ilyen kicsik vannak, most kimennek a kicsik, igen, azt utána fogunk csak vágni, mert ami most van, az már... Az neked maga az állományából még nem nagyon szoktam vágni. Értem én, akkor majd ősszel hívhatom ezt a számot, mert ez nekem roppant fontos lenne. Jó, köszönöm szépen. Rendben, köszönöm. De csak a gyöngyinek jó a csőre, vagy bármilyen jószágnak jó a csőre? Hát annak a gyöngyinek ilyen nagyobb csőre van, nem ilyen horgasabb, ilyen Martino. Nem? Nézd, ha vágunk valamit, akkor majd eszembe jut, felírom ezt a számot, és akkor őre telefonálok, jó? Értem, köszönöm szépen, tényleg nagyon sokat segített. Szívesen viszont.